Élveztük, túl azon, hogy nagyon-nagyon nehéz körülmények között versenyeztünk, nagyon ritkán van alkalmunk Magyarországon ilyen körülmények között versenyezni, novemberben már nem is igazából van verseny. Ettől függetlenül jó helyen álltunk, nagyon jók voltak a beállításaink, jók voltak az abroncsaink, minden jól működött, majd a mai napi 4. gyorsági szakaszt elkezdtük, körülbelül az 1/3-áig juthattunk, amikor is egyszer csak nagyon fura és erős csúnya hangja lett a motornak, el is ment az ereje. Még annyit tudtunk, hogy félrekormányoztuk az autót, és ott számunkra vége lett a Wildfire Rallynak. Nagyon sajnáljuk, nagyon-nagyon rossz, mindig rossz kiesni, nagyon rossz, hiszen ebben az évben feketén-fehéren kiderült, hogy jó a tempónk egész évben, konstant, jó versenyeket tudtunk csinálni, és nem volt hullámzó a teljesítményünk. Valamiért ebben az évben megtaláltak minket a technikai hibák. Ezzel nincs mit csinálni, sajnos ez a játék része, úgyhogy megpróbálunk előre nézni. Ha már rossz, akkor mindenképpen jobb úgy befejezni, hogy nem vezetői hibából, esetleg egy baleset miatt fejezzük be, hanem műszaki hibából. Talán az elkövetkezendő nagy téli szünetre jobb így menni, ha már mindenképpen keserű a szájíz.